didn't know, didn't even see the tide change. But it's a small, small world, girl, getting even smaller every day. I bet you think we didn't know, didn't even see the tide change. But it's a small, small world, girl, getting even smaller every day. You can fake that smile for a hollow while, but the kids all run once those bridges burn. It's a small, small world, girl, getting even smaller every day. I bet you think we didn't know, didn't even see the tide change. Üdvözöllek benneteket! Vegyetek részt capoeira órámon, és edzetek velem! Barát, kilép, vissza, rúg, kilép, vissza, rúg, ütemre mehet, és fordul, gyerünk! Ez az, fel, és oldalra dől. Nagyon jó. Ez az. 4, 3, 2, 1. Talajérintés. Gyerünk. És mehet. Érint. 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 4, 3, 2, 1. És csak előrúg. Gyerünk, és húzzunk kérdük felőtt a kezünket. Húzz, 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 húzz. 4, 3, 2, 1, és fordulunk. Kilép, oldalra, vissza, rúg. Kilép, vissza, rúg. Mehet ütemre. Gyerünk, ez az. Fordul, fordul. Fordul. Nagyon jó. 4, 3, 2, 1. Talajérintés. Gyerünk. Érint. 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 Ez az. 4, 3, 2, 1. És meg vagyunk, és csak elől. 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 Jobb lábbal kezdjük a rugát. Mutatom. Rug. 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 Lép. Gyerünk ütemre. Lép. Légzésre figyelünk. Előre dőlünk, ahogy lépünk. Sérülést elkerüljük. Nagyon jó. Ez az. Fel, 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 lép. Fel, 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 lép. Fel, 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 lép. És rugunk hátra. Minden irányba rugunk. Ez az. Ez az. Ez az. Légzésre figyelünk. Négy, 3, 2, 1, és talaj. Gyerünk, talaj. Ez az. Légzés. 4, 3, 2, 1. Nagyon jó. Csak lazán rúg. Bal lábbal kezdjük. A rugás. Ez az. És lép. Bal, jobb, bal, lép. Elő, oldal, lép. Gyerünk. Nagyon szép. Egyszerre. Ez az.
Légzés. Nagyon szép. Ez az. Oké, meg vagyunk. Most talajérintés. Gyerünk! Talaj! Ez az. Ez az. Ez az. Nagyon szép. 4, 3, 2, 1, és meg vagyunk, egy kis légzést kérek, mert az nagyon fontos a szervezetnek. Nagy légzést kérek. Fel. Kif. Azaz. Mutatom a következő gyakorlatot. Rúg, körzünk a lábunkat, és tedd fej. Nagyon mehet. Ez az. Nagy körzéseket lássa. Nagyon jó. Fel. Fel. Ez az. És szökken, és beleviszünk. Szökken. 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 4, 3, 2, 1. Nagyon jó. És most kicsiket kérek. Kicsi. Gyerünk. Nagyon jó. Egy utolsó ismétlést kérek. Fel. Gyerünk. Négy, 3, 2, 1. Meg vagyunk, egy kis légzés. Gyerünk. Mélyeket. Mutatom a következő gyakorlatot. Hátra. És közben érint talaj. Érint. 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 Ez az. Nagyon jó. És lép. Érint. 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 4, 3, 2, 1. Meg vagyunk. És gyerünk. Sarok. Lép. Sarok. Lép. Gyerünk. Ütemesen. Gyerünk, egy kis ütemet kérek bele. Ez az. Ez az. Nagyon jó. Ez az. Nagyon szép. 4, 3, 2, 1. És dug. Fel. Gyerünk. Fel. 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és dugunk hátra, gyerünk, hátul, elő, hátul, elő, hátul, elő, hátul, elő, hátul, gyerünk, gyerünk, mindenki, ez az, fel, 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 gyerünk, nagyon jó, lábcsere, bal láb, jobb láb, lép, kicsit ütemesebben kérem, ez az, nagyon szép, lép, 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 4, 3, 2, 1, és rúg,
Ügyesek vagytok. Fel. Fel. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és rúgunk csak hátra. Elől, hátul, elől, hátul, elől, hátul, elől, hátul. Gyerünk, nagyon jó. Ez az. És lassulunk, szépen, lassabb gyakorlatokat kérek, lassú, lassú, lassú. És gyerünk egy kis légzés. Gyerünk. Oké. Súlyzót fogunk a kezünkbe. Nagyon jó. Bal kézzel megtartjuk. Jobb kézzel ütünk. Előre. Gyerünk, mehet, ütemre. Ez az. Ez az. Ütem meglegyen. Gyerünk. És gyerünk. Mindenki egyszerre. Elől, elől. Üt, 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 üt. Nagyon jó. És cserélünk. Ez az. Gyerünk. Nagyon jó. Mindenki egyszerre. Nagyon ügyesek vagytok. Ez az. Meg vagyunk. Csípőszéles terpet. Jobb kéz és fel. Ez az. Vállakat kerekítjük. Gyerünk. Nagyon jó. Légzésre figyelünk. Ez az. És csere. Gyerünk. 4, 3, 2, 1. Súlyzót lerakjuk. Légzés. Ez az. Nagyon jó. Lábakat húzzuk és nyújtunk. Ez az. Másik láb. Nyak. Másik. Kezünkkel húzzuk. Ez az. Két fejünk. Húz, húz. Csere. És egészségetekre ügyesek